Szabad érdeklődnöm, Maestro Haydn. Mi ez? Mi akar ez lenni? A Kért szimfónia, kegyelmes uram. Az ön tiszteletére. Fiszmolban. A címe Búcsú szimfónia. Ha megengedi, az én ötletem. Hát ez sikerült tréfa volt, kedves Liszt. De azért jól tette Maestro Haydn, hogy magáénak fogadta az ötletemet. Mert én alig ha végeztem volna ilyen simán. Attól félek, igaza van. A herceg haragszik önre. Már kétszer kitett a pusztára számadónak a juhai felé. Nem tudja eldönteni, hogy muzsikus vagyok-e, vagy pedig juhász. Lehet, hogy egyszer végleg kimaradok. Na, jó éjszakát, maestro. Jó éjszakát. De mintha egy kissé sietnél. Haydn nyugodtabban kell játszani. Nyugodtabban. Meséltem neked róla. Ő mentette meg nagyapádat attól, hogy a herceg kidobja a zenekarból. Persze aztán meghalt az öreg herceg, a fiatal nem szerette a zenét. Haydn mester elment Londonba, nagyapád meg kikerült ide a pusztára. De úgy, hogy én is itt rekedtem. Vagy talán te. Kezd előről. Rövidesen alkalmatlan leszek arra, hogy tanítsam. Mester, kell neki szerezni, elvinni innen, Pozsonyba. Nem is Pozsonyba, Bécsbe, Hummelhez vagy Csernyihez. Kitűnő volt. No, még egyszer. Kitűnő volt. Na, még egyszer.
tetszik ezt velem csinálni, tanár úr? Mit, kisfiam? Miért ismételteti folyton az etüdöt, mester, ha mindig azt mondja, hogy kitűnő? Hogy még kitűnőbb legyen. Na, még egyszer. Nagyon szép volt, Monsieur Liszt. Szeretném tudni, hogy mi a véleménye Thalbergről. Utolsó hangversenyeivel nagy port kavar. Ez természetes, grófnő, Párizs mindig behódol a nagy neveknek. Okos emberek szerint Thalberg a legjobb pianista ma. De ön az egyetlen. Tudja, hogy magam is mennyire el vagyok ragadtatva a játékától. Játék? Mindig csak játék. Én már Idagótól mást várok. Egészen mást. Egy szót. Egyetlen szót, amely boldoggá tenne. Ugyan, legyen végre komolyabb, François. Meg kellene mérkőznie Thalberggel. 2 trubadúr ragyogó tornája a lovagi idők szellemében a koncertpódiumon. Csak hogy akkoriban nem bírálták nap mint nap az újságokban a trubadúrokat. Még én hetek óta a legkülönfélébb ostobaságukat olvasom a várható nagy attrakcióról, amikor majd mi ketten a nyilvánosság arénájában versenyt futunk az elsőségért. Ó, François, a mi prózai korunkban minden ellaposodik. Tudja, mi a vélemény erről a versenykoncertről Berlioznak? Minden ízléstelenség ellenségének? Tudom, biztos a győzelmemben. A század zongoristájának nevez. De hát ismerjük Berliozt, ő hajlamos a túlzásokra. Minden túlzásban van azért valami igazság. Ez éltet engem is. François, álljon ki Thalberget, kérem. Majd elviszem a barátaimat. Georges Saint-Hugo-t, Rossinit, Berliozt. Tegye meg, François. A kedvemért, tegye meg. Hát jó. De csak a maga kedvéért, Mári. Berlioz, köszönöm, hogy eljött. Hogy tetszik önnek Thalberg játéka? Természetesen virtuóz, de túl jól fésült virtuóz, szinte már manírosan, és vajon miért játsza a saját szerzeményét?
Én sem Beethoven Mondschein szonátáját játszom, hanem saját szerzeményemet, a Mazeppát. Mit szól ehhez, kedves Hector? Megmondom, maga igazi komponista, de Thalberg. Nem tudom, hogy annak nevezhető-e, ez az első. Másodszor pedig Beethoven. Azt elhiheti nekem, barátom, inkább a maga előadásában szeretné hallani Mondschein szonátáját. Thalberg erejét ez meghaladja. Ám bár Ausztria a legjobb zongoristájának tartják. Ne túlozzon, kedves Hector, ön is tudja, mennyire becsülik őt Bécsben, sőt, már a párizsiak is megszerették. Önnek vétek lenne panaszkodni a párizsiak közönyére, főleg a hölgyekére. Nem is panaszkodom. Ez nem lenne méltányos. És az nem is lenne méltó igazi művészhez. Készüljön a viadalra, kedves mester. Én megyek a terembe, és izgulok magáért. Sok sikert!
virtuóz barátom. Erre a napra még emlékezni fogunk. Thalberg hol van? Szerencsés emberek vagyunk. Thalberg. Hol lehet? Fájó szívvel beismerem, ön legyőzött engem, Liszt Ferenc. Nagyon sok szerencsét kívánok önnek. Mától kezdve legőszintébb híve Thalberg. Na látja, hogy érdemes volt, François, ez a diadal. Bravo. Ez a diadal? Valóban? Liszt Ferenc úr van itt. Kéretem. Marie. Most érkeztem, csak itt értesültem a történtekről. Átérzem a fájdalmát, Marie kedves. Hogy érezhetné? Jó magának, François. Alkotás, utazás, munka, siker. Én eltemettem a lányomat. Szakítottam a férjemmel. Körülöttem napról napra növekszik a magány. Azt hisz, én nem vagyok magányos. Annyi ember között mégis egyedül. Távol öntől. A maga útja a dicsőség. Maga a művészetével boldoggá teszi az embereket. És engem? Engem egyedül ön tehetne boldoggá, ha nem hagyna egyedül. Jöjjön velem. Nem. Jöjjön Nem. velem. Nem, ez lehetetlen. Ez lehetetlen, François. Così trapassa il trapassar d'un giorno nella vita mortale il fiore il verde facciam dietro a ricorro il fiore il verde cogliam la rosa sul mattino. Ez a hajnali ének kiszakítja egymás karjaiból a szerelmeseket. Ilyen szép, szomorú dallam. Nagyon régi lehet, ismered? Torquato Tassóról szól, a költőről. Velencében sok dalt énekelnek tőle és róla. Torquato Tasso mikor élt? A 16. században. Zseniális költő volt. Zseniális és boldogtalan. Goethe drámát is írt róla. Figyelj csak! A múló nappal így múlik virágod, halálos élet. Elhervadsz a zölddel, mert áprilist, bár visszatérni látod, de új tavasz rá többé mégse zöldel. Tépd hát a rózsát, míg a napvilágot látod, mert aztán éjsetétje tölt el. Szerelemnek tépd rózsáit, ameddig viszont szeretnek, addig tépd napestig. Szerelemnek tépd rózsáit, ameddig viszont szeretnek, addig tépd napestig. Mári, kedves, milyen vak voltam én eddig nélküled. Gyere, sétáljunk egyet a lagúnák között. Oly sokat csatangoltunk, már mindent láttál. Láttam, és mégsem láttam. Amíg veled nem találkoztam, minden város csak pódium volt számomra.
Tessék! Köszönöm. Fellépés. Ó, Mári, ez a tiéd. Árvíz Pesten. Nos, rendőrfőnök úr? Felség, Liszt Ferenc úrról a lehető legkedvezőtlenebb információkat sikerült beszerezni. Veszedelmes forradalmár, részt vett a párizsi forradalomban, egyház ellenes. Házasságon kívüli viszonyt folytat Dagout gróf hitvesével. Sehol nem tagadja meg felforgató nézeteit külföldön sem, de most itt sem Bécsben, ahol hangversenyezik. Újabban, amióta a pesti árvízről hallott, felfedezte, hogy magyar. Könnyelmű, hiú fiatalember, és bizonyos művészi értékeit leszámítva teljesen jelentéktelen.
uraknak pedig átadtam a mester kívánságának megfelelően a bécsi hangversenyek teljes bevételét, 25 000 forintot az árvészkárosultak megsegélyezésére. Köszönöm, kedves barátom. Ez már Magyarország? Igen, mester. Isten hozta itt. Dicsértessék. Mindörökké. Távoli vad hazám. Megérkeztem. Köszöntelek.
Fogadd ezt a kardot. Bátor István fejedelem kardját, szeretetünk jelképét, és figyelmeztetésül soha se feledd hazádat. Ez a kard, melyet hajdani kezek oly vitézül forgattak a haza védelmében, most gyenge és békés kezekbe jutott. Vajon nem jelképe ez? Nem azt jelenti-e, hogy Magyarország most a művészettől, a béke barátaitól vár, kér újabb dicsőséget? De ha kell, rántsuk ki hüvelyéből újra ezt a kardot, s hújjon ki vérünk az utolsó cseppig, igazunkért, hazánkért. Szilenció! És most halljuk Vörös Marti urat! Hírhedett zenésze a világnak, bárhová juss mindig hű rokon. Van-e hangod e beteg hazának a velőket rázó úrokon? Van-e hangod szív háborgatója? Van-e hangod bánat altatója? És ha hallod, zengő hurjaiddal mint riadt föle hon a dalon, melyet a nép millió ajakkal zeng utánad bátor hangokon. Állj közénk, és mondjuk, hála égnek, még van lelke Árpád nemzetének. Csendet! Szilenció! Jó utat, hercegnő! Boldog vagyok, hogy üdvözölhetem ön szállodánkban, tisztelt Liszt Ferenc úr. Természetesen a legjobb szobánk az öné. Szépen. Maestro! Ajánlom magam. Ez furcsa üdvözlés, nálunk így elköszönni szokás. Kérem, én igazán ajánlom magam. És minek, ha szabad kérdeznem? Mindennek. Mindennek az sok. Kérem, maestro! Hallgasson meg! Hallgatom, uram! Engedje meg végre, hogy bemutatkozzam. Gaetano Belloni vagyok, Bolonyából, impresszárió. Életemet szentelem a nagyok, a legnagyobbak, a legeslegnagyobbak tehermentesítése feladatának. A hangversenytermek megszervezése, a világítás, fűtés, a hírverés
mert hiszen nem igaz, kérem, nagyon is nem igaz, hogy a jó bornak nem kell szégér. Jaj, dehogy is nem kell, kérem. Szóval mindaddig a magasztos pillanatig, amíg a zongora meg nem szólal, mindaddig minden teher az én vállamat nyomasztja, csak is az ön szerény szolgáját, uram. Szép életem, de bár szép és magasztos élet. Ó, che bella vita, és nagyszerű feladat. Hát igazán hálásom, köszönöm, kedves Belloni úr, és őszintén sajnálom, hogy nem vehetem igénybe a szolgálatait. Az ügyeimet én magam intézem. De maestro, ön megbánt engem. Megbánt, ha úgy gondolja, hogy ajánlatomban a legcsekélyebb szerepe is volna annak a szervnek, melyet az anatómia professzorai úgy hívnak, hogy zseb. Nem kérem, én is csak egy szerény szürke egyede vagyok a nagy emberiségnek, mely ott tolong és zihál a liszthangversenyek után a korridoron, és hogy zihál, kérem, csak tátog. Maestro, engedje meg, hogy az ön első számú közönsége és nélkülözhetetlen szolgája lehessek. Minden elismerésem az öné, Belloni úr. Ez a költői és egyszer mint kissé letagadhatatlanul üzleties szárnyalás. Ön legalább azt tudja svádában, amit én zongorán, ha ugyan nem vagyok szerénytelen. Mindazonáltal miért udvariaskodunk egymásnak? Látom, hogy úgysem tudok megszabadulni öntől. Akar a titkárom lenni? Maestro, gyermekkorom álmai e pillanattal a megvalósulás szakaszába léptek. Az én megkérdezésem nélkül ezt kikérem magadnak. Hol lakik a művésznő? A művésznő? Első emelet, 2. szoba. Mester, ez már az én feladatom. Nem, ez csak bízza rám. Ó, már itt is van. Ha szabad kérdeznem, milyen jogom meri a művésznő Jaj, az én milyen nevem? haragos. Olyan rettenetesen nagy baj. Különben is az impresszárium ötlete volt. Én meg is sértődtem. Ez tulajdonképpen méltatlan a művészetemhez. Méltatlan. Az, hogy az én jelenlétemet arra használja fel... Tiltakoztam, uram. Lola Montez neve elég ahhoz, hogy zsúfolásig megtöltsen egy színházat. De hát az impresszárium... Tiltakozott, ez kedves. Én nagyon-nagyon kérem önt, ne jöjjön el. Megígéri? Még ha visszaélnek a nevemmel, én akkor is állom a szavamat. De hiszen nem a magáén, nem az ön szava, uram. Vállalom. És ha kiutasítatom a színházból, megvan hozzá a jogom, az én koncertem. Nem fog kiutasítatni. A nagy művésznő tiszteletére improvizálok egy spanyol táncot. A művésznő azzal tisztel meg, ha a táncot improvizál a zenémre.
vándormadaram. Egyetlen szerelme. Te vándormadár, szép, színes tollú vándormadár. Ugye te nem vagy otthon ülő fészekrakó? Te tudod követni a másik madár röptét, és nem félsz semmitől. Akkor holnap együtt repülünk tovább. Együtt. Együtt. És ugye nem hagysz el engem soha. Soha. Prego. Signore, maestro, lemondani a hangversenyt botrányút adják a művésznek. A legközelebbi postakocsival jöjjön utána, én előzem. Hogy már ma megválunk a művésznő társaságától, ha egyedül repülök. Mamma mia! Te szőke cigány prímás, azt gondolod, hogy így bánhatsz velem? Bocsáss meg, kedvesem. Nem tudok nélküled élni. Vándormadár, szép, színes tollú vándor. Hová repültél? Nyissák ki! Nyomorult, semmire került! Érdekes. Máskor már a parton várt. Mári! Mári! Talán nem kapta meg a levelet. Meg kellett kapnia. Ó, hát itt a mi kis Kozimánk. Milyen nagy kislány lett. Gyere. Lehet, hogy nem ismer meg. Impossibile. Cosima, Cosette. Hát nem ismered meg a papát. Ecco. Mári! Ugyan miért ismerne meg? Még jó, ha fél évenként egyszer láthatja szegény kislány az édesapját. Mári! Mi van veled? Nincs semmi. Semmi. Nos? Mi volt Németországban? Hogy mi volt? Ó, hát először is Dresda, egy gyönyörű város. Hatalmas sikerem volt egy új Mozart átiratommal, még nem ismered. Volt ott egy furcsa bolondos fickó, a színház másodkarmestere, az ördögbe is a neve nem jut eszembe, pedig egészen hétköznapi név. Az elkeseredésében így kiáltott fel. Fel kellene gyújtani a színházakat, ha időnként nem hangoznának el benne ilyen művek. A Don Juan parafrázisa volt. Wagner, megvan, Wagnernek hívják. Furcsa bolondos fickó. Felgyújtani a színházakat. Most miért nézel így, Mari? Don Juan? És nagy sikere volt a te Don Juanodnak? Nagy siker a szokásos. Amilyen sikerem nekem mindig van. Pedig ezzel egészen különös sikert kellett aratod ezzel a Don Juannal. Egészen különös sikert. Ezt nem értem. Vess rá egy pillantást, barátom, érdemes. Lola Montez, találkoztam veled Dresdában. Hallottál már ilyet?
kiíratja a plakátjára, hogy a táncestjén Liszt Ferenc is részt vesz. És te részt vettél rajta. Hát az csak természetes. Nem hazudtolhatom meg. És az nem szerepelt a művésznő plakátján? Hogy a táncestje után még mind vettél részt? Don Juan. És ha így volt, nagyon sajnálom. De ki akarta, hogy így legyen? Ki akarta, hogy így éljek? Hogy mind a bolond rohangáljak azután, amit dicsőségnek neveznek? Nem én, ők, a világ, te, Marie, te. Igen, te. Pedig te tudod legjobban, hogy egyetlen dolgot szeretnék. Itt élni melletted és dolgozni csendben. Itt mellettem? Egy kis padlásszobában? Tudod te magad is nagyon jól, François, hogy csak akkor élhetsz úgy, ahogy jelenleg élsz, ha továbbra is pontosan ugyanazt műveled, amit jelenleg művelsz. Mert megengedem, nagyon szép az a kis padlásszoba. De hát, ha nekem nincs kedvem veled abban élni, vagy jól este kitartatod magad Marie Dagout pénzén a dicsőjövő árnyékában? De hiszen te tudod, hogy mit akarok, Marie. Nem, te semmit sem akarsz. Hurcoltatod magad az eseményekkel, a véletlennel, Bellónival, meg azokkal a kis lolákkal, és tudja Isten, hogy hívják még őket. Don Juan. Az ellenállhatatlan Don Juan, aki olyan remekül megtanulta már Torquato Tasso, Dantét, Goethét. Ó, te szegény. Don Juan. Te, maestro, egyszer kirakodni, másszor berakodni, itt még kis harakodtunk, már rakodhatunk be. Tudja, Belloni, milyen tudatlan fickó voltam én, amikor Marie kézen fogott és magához emelt. Az ő párizsi szalonjában ismertem meg Hugot, Georges Sand, Dumát, Berliozt. De, maestro, nem lenne jobb mégis kibékülni? Nekem ez itt már börtön. Tele rácsokkal. El kell indulnom végre a magam útján. Gyerünk. Jó napot, tessék. Minden rendben. Jó utat Oroszországban. Messze van még Szentpétervár? Hát úgy 300 versta. Versta. Hát akkor mikor érünk oda? Ha így marad az idő, úgy 3 nap múlva. Nagy ország ez, uram. Nagyon nagy. Na, akkor siessünk. Mehet. Hol lesz az első koncertünk? Szentpéterváron. Úgy látom, búcsúznunk kell, Karolina. Tudom, de kísérlet. Megmondtam magának, Golitsyn herceg meghívott körvadászatra. Nem illik visszautasítani. Pedig szívesebben lennék magában, Karolina. De karácsonyra csak hazatér, ugye? Ugye, hova gondol? Mindössze néhány nap. Igen, ezért küldte előre 2 kocsival a ruhatárát? Jól tudja, milyen társaságban megyek. Csak nem hagyom magam túlöltözni. Jól van, Miki, én nem szemrehányásképpen mondtam. Karolina kedves, lehet, hogy Radziwill herceg megbízottja fel fogja magát keresni. Igen, mennyi? 60 000 rubel.
De ez tényleg az utolsó becsület szavamra. Hagyj ezt, Niki, Isten vele. Általam jutsz a kínnal telt hazába, oda, hol nincs vigasság.
prego, signori, tessék, tessék, uraim, parancsoljanak. Ó, micsoda nap, micsoda este. Kérem, meghódítottuk Péter Várt. Mester nagyon boldog lesz, ha találkozik önökkel. Ecco. Maestro, én nem találok szavakat. Egyszerűen nem tudok higgadtan nyilatkozni. Köszönöm szépen. Ez a nap örökké szent és emlékezetes. Köszönöm. Engedje meg, mester, hogy bemutassam a mi Glinkánkat. Kedves Glinka, hát ön is megtisztel engem. Felséges uram, Liszt Ferenc úr! Felséges uram! Örvendünk, hogy megismerhetjük. Sajnáljuk, hogy nem lehettünk jelen a hangversenyén. Remélem legközelebb felséget kitüntet megjelenésével. A feleségem halott önt Weimarban, és el volt ragadtatva. Szeretnénk osztozni az elragadtatásában. Úgy hallom, ön osztrák? Nem, felség, magyar vagyok. Vagyis ő felsége az osztrák császár alattvalója. Azt mondják, a magyar vitézi nemzet. Valóban, felség. Vitéz és szabadság szerető nemzet. Igaz tehát. Úgy informáltak, Liszt Ferenc úr, hogy ön híve bizonyos eszméknek, amelyek divatosak Európában. Valóban, felség, híve vagyok a nemes eszméknek. De sajnos az egész hadseregem ez a 10 engedelmes katona. A csatatér pedig a zongorán fekete és fehér billentyűi. Remélem, ez nem kelt felségedben félelmet. Nem merném alábecsülni az ön hadseregének és harcterének szerepét. Köszönöm, felség. Nyugtalanítja a felségedet még valami? Az ön haja és a politikája, uram. Sajnálom, felség, a hajam Párizsban nőtt meg, és kérem, bocsássa meg ezt egy művésznek. Politikán pedig nincsen, mert ahhoz legalább 300 000 katona kellene. Bocsánat a késésért. Kedves Glinka, de a cárjuknál voltam. Életünket a cárért. Azt nem ő rámondták.
Ha nem tévedek, láttam, kedves Liszt úr, hogy ön is megtekintette a mi Ruszlánunk előadását. Igen. Mint hozzáértőt kérdezem önt. Parancsoljon, fenség. A mi tisztikarunkban újabban kissé szabadabb erkölcsök kaptak lábra. Kénytelen voltam megszigorítani a fenyítéseket. Mi a véleménye? Célra vezető volna, ha Ogda helyett tisztjeimet ezentúl elküldeni mennek az operának az előadásaira? Gondolom, ez bölcsintézkedés lenne, fenség. Ezt bóknak vegyem? Szükségtelen. Fenséget tisztjeinek csak hasznára lenne a műveltség. Én ezt a bölcsintézkedést kiterjeszteném még azokra is, akik történetesen nem állnak fenyítés alatt. Mondja, uram! Járt már ön csatában? Liszt Ferenc zongoraművész vagyok. És ön kicsoda? Herceg! Szájn Wittgenstein Miklós! Engedelmével megismétlem. Járt már csatában? Soha. És ön adott-e már hangversenyt? Uram, ha nem volnánk mi katonák, nem tudom, kivédené meg az önök életét. Uram, ha az életnek nem lennének néha emelkedett pillanatai, nem tudom, mit lenne érdemes megvédeni. C'est joli, mais c'est affecté, j'y crois. Mit szól, milyen rettenetes a haja? Felség, úgy néz, mint egy bolyászat. Miért nem játszik tovább, Liszt? Ha ő felsége minden oroszok cárja beszél, akkor még a zenének is hallgatnia kell. Kérem, Liszt, hallgatjuk önt. Fogasson be, Mária, és csomagoltasson. Néhány napra Kijevbe megyek. Igenis.
Ecco, signori, ez az eredménye annak, hogy Maestro Liszt felajánlotta a hangversenyen teljes bevételét a kijevi szegények megsegítésére. Senki sem távozik adomány nélkül. Magnifico! Caroline Sayn-Wittgenstein hercegnő, 100 rubel. 100? Ő volt az egyetlen, aki nem tapsolt. Ő? Igen, ő. Hercegnő, engedje meg, hogy bemutatkozzam. Liszt Ferenc. Önnek nem kell bemutatkoznia. Önt az egész világ ismeri. Szeretném megköszönni bőkező ajándékát. Önt illeti köszönet, uram. Mindazért, amit tesz. Engedelmet. Egy levelet hoztam Liszt Ferenc úr számára. Egy levél. Olvassa. Szívesen látom önt Vonicai kastélyomban, Caroline Sayn, Wittgenstein hercegnő. Maestro! Isten hozta önt Varanyncébe, Liszt Ferenc. Ez a családi képtár. Ez itt a nagybátyám. A cár Szibériába száműzte. Régi lengyel család vagyunk, és ő felsége nem szereti a lengyeleket. Így születtem. Egyetlen gyerek voltam, és apám, aki fiúra vágyott, azért, hogy halála után kormányozni tudjam ezt a hatalmas birtokot, úgy nevelt akár egy fiút. Még borozgatott is velem. Sok-sok bort megittam, mint egy fiú. Ön szereti a bort, Liszt? Nem, a pezsgőt. Minden fellépés előtt egy kis pohárkával. Apám és anyám rosszul éltek. El is váltak. Én hol apámnál, hol anyámnál voltam, és 15 éves koromban férjhez adtak. Szent Wittgenstein herceghez. Bizonyára furcsája, hogy így azonnal mindent elmondok magamról. De azt akarom, hogy megértsen. Hogy megértse tulajdonképpen miért is... Mindent értek. Férjével különben találkoztam egyszer Pétervárutt. Ő már évek óta nem lakik itt. Más nem köti hozzám, csak a birtok. Az Ivanovszky birtok haszonélvezete. Ő és ez az unalmas remete élet itt Voronyicében. Vagy a sártenger választ el a világtól, vagy a hósivatag. Vendég alig merészkedik el ide. A férjemnek ez a házasság éppen olyan terhes és kellemetlen formaság volt, akár csak nekem. És egyre gyakrabban hagyott itt a pétervári moszkvai orfeumok kedvéért. Én pedig bezárkóztam, látja? Könyvek, zongora. De nagyon rosszul játszom. Ezért aztán, ha igazán jó muzsikára vágyom, bemegyek Kijevbe.
Vagy a kápolnába. Ön vallásos, Liszt? Hiszek Istenben. Egyszer ott akartam hagyni mindent. Pap szerettem volna lenni. Nekem csak a vallásod vigaszt, megnyugvást. Mama! Mama, mamácska! A kislányom Mása. Ő az egyetlen társam ebben a hatalmas, csendes kastélyban. Kastély. Nem kedves Liszt. Börtön. Rácsokkal. Mindenütt rácsok. Elsősorban bennem. Én kovácsoltam őket. Ha már rabságos sorsom, legalább magam kovácsolom börtönöm rácsait. A rácsokat, hercegnő, szét is lehet törni. Szabadulni is lehet, ha az ember... Maga megtette, Liszt? Én igen. Meg kellett tennem. Voilà. Szabad, ma mindent szabad! Karolin maga azt hiszi, hogy boldog vagyok, ugye? Elértem mindent, nincs tovább. Megszabadultam egy szerelemtől. Magam is úgy éreztem, szabadon repülhetek, mint a börtönéből kieresztett madár. De rab maradtam. A siker rabja. Rideg, száraz az életem, állandó hajsza. Játszom, de a játék már nem szerez igazán örömet. Összeszorul a szívem, ha a sikereimről beszélnek. Siker. A közönségnek látványosság kell, cirkusz, szórakozás, nem teszi őket boldogabbá a muzsikám. Most éreztem először, hogy többet is tudok adni. Talán van még számomra menekvés. Mikor először hallottam Bécsben, menekülni akartam magától, a muzsikájától, és nem tudom. Aztán Dresdában láttam, ahogy besélt a szállodában. Majd egy estén éppen Dantét olvasgattam, a zongora nyitva volt, mintha a maga játékát hallottam volna. Nem bírtam tovább, rácsaptam a néma billentyűkre a fedelet, de a zongora zengett tovább. Épp így, ahogy most maga játsza. Aztán Kijev. Nem, ott sem tudtam tapsolni. Én imádkoztam magáért, a muzsikájáért. Szeretem Karolin.
Én is. Szeretem. Amióta először megláttam Bécsben. Amióta először hallottam zongorázni. Amióta az első szót váltottam magával. Tiltakoznom kellett volna. S védekezni. Nem ön ellen, önmagam ellen. Ne védekezzék, Karolin. Szeretem. Szeretlek. Ezt önnek írtam, Karolin. Igazán? Ez az enyém? Csak az enyém? Tetszik? Ismerős a dallam? A parasztjaim éneklik. Tőlük tanultam. Sokan vannak? Sokan. Neked írtam. Ha én elmegyek, ez itt marad. Csak nem akarsz elmenni tőlem. 3 napra jöttem, és 3. hónapja vagyok itt. Amikor megérkeztem, tél volt, most javában tavaszodik. Nem hagyhatsz itt engem. És a férjed? Félsz tőle? Nem, de te beszéltél róla mindig, a család, a gyerek. Igen, beszéltem róla, de ebben a kérdésben csak is az enyém a döntés joga. Neked csak arra kell válaszolnod. Szeretsz-e? Igen, szeretlek. És vállalsz is? Mert tudnod kell, hogy én nem vagyok Maridagu. Én nem ülök a fészkemen, hanem követlek. Ezért úgy határoztam, hogy veled megyek. Ha elfogadsz. Belloni! Maestro! Isten hozta Gaetano! Mi jót hozott? Ezt, az új szerződések. Teszi el rögtön? És a levelezés. Hagyjon nekem békén. Ne félj, mester, úgy átrostáltam én, hogy csak a színejava maradt meg. Na jó, adja ide. Ennyi maradt, több mint 4 év postájából. Látja, maestro, mégiscsak használható öreg fiú ez a Belloni. Én mondtam önnek... Karolin, Sachsen-Weimar, Karl Friedrich szászországi nagyherceg udvari marsali hivatalától. Olvasd! Ha Liszt Ferenc úrnak megfelelne udvarunkhoz rendkívüli állományú karnagyi minőségben belépni, úgy mindazonáltal, hogy az állandó karmester Senár úr ügyei érintetlenül maradnának, Liszt Ferenc úr évi 4 hónapot köteleztetné körükben tartózkodni, a többi idejével szabadon rendelkezvén. Karolin, ez azt jelenti, hogy megtaláltam az áhított nyugalmat. És éppen Weimarban, Weimar, Schiller, Goethe. És ott van Mária Pavlovna, a cár nővére. Találkoztál már vele? Kitüntetően kedves volt hozzám, amikor múlt nyáron ott hangverseny. Azt mondod, kedves volt hozzám, ez nagyszerű. Bízvást állíthatom, hogy megnyertem a bizalmát. És gondolod, hogy ha egy magánügyben fordulnál hozzá, nem zárkózna el? A mi ügyünkben, Karolin. A cár nővére. És az én vállásomhoz a cár hozzájárulása szükséges. Fogadd el a Weimári állást. Ferenc, ez az Isten ujja. És szerencse, hogy éppen Weimar. Nem is szerencse, inkább boldogság. Hát persze, hogy elfogadom. Csodálatos, Ferenc, csodálatos. Én is veled megyek. Engedd, hogy elkísérjelek. Ne félj, tőled nem szököm meg. Te vagy az egyetlen asszony, aki elhagyhat engem. És ha nem jössz utánam Weimarba, akkor én jövök vissza, érted? Te vagy az egyetlen nő, aki elhagyhat engem. Soha. Soha.
Maestro, micsoda könnyelműség, már bocsánat, 100 rubelt ad egy koldusnak? Kollégának, Gaetano. És a kollégákat támogatni kell. Kolléga, kérem, hát azért némi különbség mégiscsak van. Csak az összegszerűségben. Abban, hogy én adok neki 100 rubelt, és nem ő nekem. Különben elhatároztam, hogy visszavonulok az zongorázástól. Mondjon le minden hangversenyt, ma játszottam utoljára. Utoljára? Utoljára. Weimarban fogok élni, és csak zeneszerző leszek. Hát ezt nem értem. Kottákat akar kapirgálni, ahelyett, hogy zongorázna. Beethoven is megírta a Hammerklavi szonátát, mégis Liszt Ferencnek kell megszületni ahhoz, hogy valaki el tudja játszani. Talán Liszt Ferenc is tud olyan zenét szerezni, amit majd csak a jövő zenészei tudnak beteljesíteni. Tessék, 3 hónapig magára hagyom, és felborítja az életünket. Talán éppen most hozom rendbe Gaetano. Összetalálkoztam Karolinnal, ezzel a nagyszerű asszonnyal, aki erőt és nyugalmat tud nekem adni ahhoz, ami bizonyára nem lesz könnyű. Nem tudom elhinni. Liszt Ferenc dobogó nélkül, a dobogó Liszt Ferenc nélkül. Majd visszatér a dobogóra Liszt Ferenc, a zeneszerző. Hát kérem, zeneszerző. Már minden zenét megszereztek. A mikorunk csodálatos kor, Belloni. Az ipar, a forradalom, a demokrácia százada. És ez a század érje be a fúgák reprodukálásával. Ennek a századnak már ne adjon hangot senki. Adjon. Akárki. Csak ne Liszt Ferenc. És miért ne éppen Liszt Ferenc, a zeneszerző? Mert a zeneszerzőnek nincs szüksége titkárra. Titkára talán valóban nincsen szüksége. De barátra igen. És ezt a szerepet nem vállalja? Gaetano. Attól tartok, titkárnak jobb voltam, mint barátnak, maestro. Igen, kedves Karolin, a virtuóz meghalt, most dicsősége tetőfokán. Mert nincs annál szomorúbb, mint a hajdani dicsőség vízhangjából élni. Jobb a hirtelen halál, mint a lassú kínlódás. Az én életem a zenében valósult meg, azonos a zenével, és ez így lesz mindig, ameddig csak élek. Boldog vagyok itt Weimarban, mert komponálhatok, és mert a nagyhercegi kegy lehetővé tette, hogy eszméimet, a jövő zenéjét szolgálhassam. Nem könnyű ez, Karolin. De ha már mellettem lehetnél, szabadabb, boldogabb lehetnék. Az új muzsika a jövő zenéje. Most ezt kell szolgáljam. Egy nagyszerű muzsikusnak nyitok utat a Wagner Richardnak, és nem törődöm bukással, intrikákkal, ennek a zenének győznie kell. Várj, ha épp oly türelmetlenül vársz is, akárcsak én. Ha túl leszünk a bemutatón, beszélek a nagyhercegnővel. Az ő jósága, bölcsessége segíteni fog, és akkor gyere, ne törődjünk a világgal, ne törődjünk semmivel, csak magunkkal, egyedül magunkkal. Drága Ferenc, nem tudok tovább várni. Elválok a férjemtől azon a címen, hogy kényszerből lettem a felesége. Vagyonom az enyém, eladom, és veled leszek, melletted maradok, jóban és rosszban, mindenben, az örökké valóságig. Karolin. 60 000! Ez csak a fele. Ne aggódjék, Golici. A többiért bármikor elküldhet Varanincébe. Szóra sem érdemes az a 30 000. Minden jobbágyára 1 rubel esik. És 24 órán belül nem de vár. Gyerünk tovább! Ezt a levelet adja át a hercegnek. Istennel.
Európa lángokban áll, felséges uram. És a forradalom nem tiszteli az ország határokat. Igaza van, Mr. Road. Az ország határait Európa felé le kell zárnunk. A haderők egy részét mozgósítjuk. A határmenti garnizonok létszámát növeljék, vagyis rendkívüli állapot. Intézkedjék, Mr. Road. A határokon egyetlen lélek sem juthat át sem oda, sem ide. Egy lélek sem. Igenis, felséges uram. Másra! Sej! Felségem! Na! Hol vannak? Hova tűntek? Valami baj van neki? A feleségem és a lányom Mi történt velük? elhagyták Varanyicét. Úton van Weimar felé. Megy ahhoz a cseppvirágóhoz. Eladja a birtokot, és akkor nincs más hátra, főbelövöm magam. Ő felsége teljes határzárat rendelt el Németország felé. Még utolérhetjük a határig. Gyerünk! Gyerünk! Maestro, újabban semmibe se avat bele. Úgy érzem, teljesen fölösleges lettem. Úgy sem értené Belloni. Én a mestert mindig megértettem, ha nem is fogtam föl teljesen. Mint például most ezt a rohanást egy hölgyért. Ugye mondtam, hogy nem ért. Ő az első asszony, aki után én rohanok. Gyorsabban! Csak már ott lennénk. Már nem lehetünk nagyon messze. És ha közben lezárják a határt, Tessék. Felsége elrendelte a határok lezárását. Egyetlen lélek sem mehet át. Igenis.
Hercegnő? A kegyelmes asszony az imént gyalogosan. Kegyelmes uram, a határt lezárták. Senkivel nem tehetünk kivételt. Senkivel? Majd meglátjuk. De kérem, kegyelmes uram! Kegyelmes uram! Isten hozta Weimarban, kedves Karolin. Hálásan köszönöm a szíves fogadtatást. Hogy utaztak? A menekülés a határig, a hajsza, olyan volt, mint egy rossz álom. De most ez a fogadtatás mindenért kárpótol. És azon kívül hosszú idő után először mondhatom, hogy embernek érzem magam. És szabadnak. Nagyon jól tudom, mit jelenthet megszabadulni egy kényszerű házasság nyügétől. Persze csak hallomásból tudom meg az irodalomból. Érezzék jól magukat Weimarban. Köszönjük, fenséges asszonyom. Felajánlom önnek, drága Karolin, Altenburgot. Bizonyára hamarosan otthonának fogja érezni. És ha ott a mi Liszt barátunk felkeresi majd? Felkeresem. Nyilván érdeklik, kedves Liszt, hogy mit válaszolt levelemre a fivérem. Ugye hozzájárult? Milyen örömmel mondanám ezt, drága Karolin. Megtagadta? Ő felsége a cár, nagy lelkű és kegyes is tud lenni, de hajthatatlan is. Ez utóbbi leggyakrabban személyem iránt mutatkozik meg. Azt hiszem, az volt a baj, hogy nem a legjobb ügyvédet választották. Harcolni fogok. Harcolni fogok mindaddig, Már sokat amíg hallottunk arról, hogy ennek szokása más emberek érdekeiért harcolni. Most bizonyára eljött az idő, amikor saját boldogságáért kell sikra szállnia. Tehát elszakítanak minket. Dehogy, kedves Karolin, nehéz és veszélyes időket élünk. Forradalmak dúlnak Európában. Ezért gondolta úgy a férjem, hogy ha most mi hozzájárulnánk, hogy együtt lakjanak, legalizálnánk valamit, Fenséges asszonyom sohasem törődött a világ sajnos szájával. most azonban törődnöm kell. Meghajlunk fenséged akarata előtt. A minisztérium már bebizonyította teljes alkalmatlanságát. A minisztérium tehát mehet a pokolba. Tisztelettel fogjuk köszönteni a távolodó, excellenciás hátsó részeket. A saját szememben nem látom, el sem hiszem, hogy ez a Wagner karnagyú is hozzánk tartozik. Hallottad volna, hogy rám förmett a múltkor, mert rosszul nyílt a díszletajtó. Azt se tudtam, hova tegyem kezem lábam. Nagyon szigorú és precíz ez a Wagner. Ami a királyt illeti, negyedik Frigyes Ágost személyében, ő nem felelt eddig semmiért, így tehát sok rosszat sem tehetett. A népakarat a legszebb, a legnemesebb elv. Akkor hát csak legyen is hű ehhez az elfhez, amíg király lehet. Nem, uraim, kérem. Hányszor mondjam, a dallamot akarom hallani, a kísérő szólamok húzódjanak vissza. Kérem még egyszer, előről az egész grál elbeszélést. Pardon? Pardon. Bocsánatot kérek, 10 perc szünetet tartunk. Richard! Baj van, Ferenc. A drezdai forradalom Elbukott, mint a pesti, a bécsi és a többi. parancs van a letartóztatásomra. Ha elfognak, akkor... És Minna? Minna. Egyedül menekültem. Hogy is képzelhetted, hogy a feleségem velem tart? Minna a rendet szereti, nem az efféle nyugtalan lelkeket. Amikor itt jártam a Tannhäuser bemutatóján, a nagyherceg kijelentette, hogy szívesen látna itt esetleg második karmesternek, vagy rosszabb esetben harmadiknak. Csak hogy azóta egymás történt Németországban. Minden esetre megpróbálok beszélni a nagyherceggel, addig természetesen a vendégem vagy, nálam maradsz.
Ez nem megy. De hát miért nem? Miért? Valamiféle megállapodás jött létre a német fejedelmek között, hogy a menekülő felkelőket kiadják egymásnak. És mit gondolsz? Kiadnak engem Dresdának? Nem tudom. De jobb, ha sürgősen elhagyod a nagyhercegség területét. Vállalnunk kell a menekülés minden kockázatát. Bár a mi érdekvédelmünk lenne olyan jól szervezett, mint ezek a koronás figuráké. A Lohengrin pedig bemutatom akkor is, ha világbotrány lesz belőle. Liszt Ferenc személye szigorúan kímélendő. És Wagnert miről ismerjük fel ebben a sötétben? Tudhatnád, hogy Barrett nélkül egy lépés sem tesz. Erről könnyen felismerhető. Vigyázz! Wagner Richard, önt a 100 királyság nevében letartóztatom. Itt valami félreértés van, uram. Én a Weimári nagyherceg őfelségének udvari zeneigazgatója vagyok. Liszt Ferenc. Liszt Ferenc! Na ne mondja! Ó. Mit óhajtanak az urak? És hol van Wagner? Wagner? Nem tudom. Elment. Gyerünk! Hát ez sikerült. Hála Istennek. Nem szeretem az ilyen nyugtalan lelkeket. Karolin. Felség! Jelentem, hogy Magyarország felséged lábai előtt hever. Köszönöm, herceg. Gondoskodni fogunk róla, hogy hűséges alatvalóink megkapják jutalmukat.
Asszonyság, mikor lesz az esküvő? Remélem minket is meghív a lagziba. Látni szeretnénk, hogy áll a Frau Kappelmeisterével a mennyasszonyi ruha. Milyen elegáns. Telik a lánya vagy a lánya. Mikor tartjuk hát a lagzit? Majd május 40-én. Ferenc! Ferenc! Nem is érdekel, hogy mi történt az imént velem? Miért? Mi történt? Ne haragudj, de engem itt folyton inzultálnak. Megszégyenítenek. Miért hagytál el engem, én Jézusom? Miért büntetsz engem? Hercegnő. Karolina. Nagy örömömre szolgálna, kedves hercegnő, ha csak a legcsekélyebb mértékben is elő tudnám mozdítani kettőjük ügyét. Hálás lennék önnek. Maltic báró az én kívánságomra van jelen, hogy mint a cár Weimári követe beszélgetésünknek hivatalos jelleget adjon. Ugyanis hivatalosan is szeretném bejelenteni, hogy kész vagyok beleegyezni a vállásba. Ne lepődjék meg, Karolina. A maga, hogy is mondjam csak, mióta maga eltávozott Voronincéből, évek teltek el. Ez alatt az idő alatt az én körülményeim is megváltoztak. Igen, tudom, Niki. Hát igen. Szeretném, hogyha az ügy most már véglegesen rendeződne. Minél előbb. Én sem kívánok más. Higgy el, tekintse magát szabadnak. Ez szerint most már hivatalosan is. Akkor talán beszéljünk meg néhány részletet, amelyet sajnos nem lehet elkerülni. Például a lányunkról.
Beszéljük meg a kiskorú Marie Sayn-Wittgenstein ügyét. Masha ügyét? Niki, remélem nem akarja elvenni tőlem a lányomat. Tekintettel a maga mostani bizonytalan helyzetére, nem bizonyos, hogy a társadalom úgy vélné, hogy a lányunk a legmegfelelőbb helyen van magánál. Továbbá, a gyermek vagyona, a birtokok... Igen, természetesen a birtokok. Én kész vagyok megtárgyalni mindent. Minden úgy lesz, ahogy kívánják. Én csak... Ó, tudtam én, hogy nem fog nehézségeket támasztani. Éppen ezért elkészítettük a megegyezési tervezetet. Parancsoljon, báró úr. Mi alulírott felek, Sayn-Wittgenstein Miklós herceg és neje Karolina, a mai napon az alábbiakban állapodtunk meg. Ferenc! Ferenc! Ó, drágám! Niki beleegyezett a vállára. Elmegyek Rómába a Szent Atyához, hogy megsürgessem a házassági engedélyt. Kedvesem, nem lesz ez egyszerre túl sok. Azt hiszem, szerényebbnek kellene lennünk. Nem? Nem, Ferenc. Nagy bűnre, csak nagy kegyelem révén nyerhetünk bocsánat. Bűnre? Milyen bűnre? Igenis bűnre. Vagy talán azt hitted, a házasságtörés keresztényi erény, amivel érdemeket szerzünk a túlvilágra? Karolin, még soha nem beszéltél így. A Szent Atya hozzájárulása bűnbocsánatot jelent. Azután a házasság boldog szentsége, igen, ezentúl én így akarok élni, Ferenc. Utazom Rómába. A Szent Atya semmisnek nyilvánította a Sayn-Wittgenstein Miklóssal kötött házasságomat. Jöjj azonnal! 22-én, 50. születésnapodon esküszünk. Karolin! Látod, ez az. A San Carlo al Corso. Holnap kora reggel várnak minket. Én akartam így, Ferenc. Együtt születésnap és esküvő. Minden virágdíszben fog pompázni a mi tiszteletünkre. Drága Karolin. Gyenge az organista. Szokványos feldolgozás. De a dallam nagyon szép. Régi gregorián ének. Ferenc. Arra még nem gondoltál, hogy ez volna a te hivatásod, a te igazi területed? Az egyházi muzsika. De sokat gondoltam rá. A modern ember hite még nem találta meg zenei kifejezését. Ezen a téren nagy reformokra van szükség. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 óra van. Hogy bírom ki reggelig ezt a 14 órát? 14 óra. Ennyi év után csak tudunk várni 14 órát.
Bocsánat, Hohenlohe kardinális úr. Hohenlohe kardinális? Kérettem. Isten hozta, kardinális úr. Tessék, foglaljon helyet. Már mindent előkészítettünk az esküvőre, tulajdonképpen csak reggelre vártuk. A Szejn-Wittgenstein családtól a mai napon bejelentés érkezett a Szentszékhez, amely azt bizonyítja, hogy a hercegnőt senki sem kényszerítette a Szejn-Wittgenstein Miklós herceggel való házasságkötésre. A házasság mindkét fél szabad elhatározásából jött létre. Ezek után őszentségének kétségei vannak döntése helyessége felől. De hiszen egyszer már hozzájárult. Őszentsége az úr kifürkészhetetlen akaratának fényében úgy találta... És mit gondol, kardinális úr, miért döntött így őszentsége második elhatározása által az úr? Az önök lelki üdvössége érdekében. A mi lelki üdvösségünk. Talán Hohenlohe kardinális úr lelki üdvössége. A hercegnő rokonságának lelki üdvössége. A Hohenlohe család vagyona, rangja, tekintélye, amely nem engedi a kamarás úr közelébe a zongorázó cigányprímást. Arra kérem, Karolin, próbáljon odahatni, hogy ne érjék méltatlanul vádaskodó szavak a Szent Atya döntését. Igen. Liszt Ferenc úr, akit mi oly sokra becsülünk. Becsület! Ferenc! Nagyon kérem, Karolin. Higgy el. Így a legjobb mindenkinek. Minek újból botránkozást okozni? Ez nem méltó önhöz. És mi az, ami méltó? A keresztény élet. A földi világ hívságain felülemelkedett asszonyé. Keresztény élet, vezeklés. Ezt nem mondjuk, Karolin. De minden esetre a megbékélés, megnyugvás. Köszönöm, Gusztáv atyám. Karolin. Karolin, drágám. Kérem, ne nyúljon hozzá. Megkérem még egyszer őszentségét. Nem. Azért büntet engem az Isten, mert megszegtem a törvényeit. Mert megszegtem eskümet. És most vezekelnem kell. Jóvá tenni a bűneimet. Egy életen át, mindörökké. Nekem mostantól a vallás lesz a vigasz, a megnyugvásom. Ne érintsen, ne nyúljon hozzá. Látja a rácsok? Mégsem tudtam széttörni őket. Pedig most én is nagyon akartam széttörni a börtönöm rácsai. De nem lehet. Én kovácsoltam. És innen már nem mozdulhatok ki soha többé. Ne vádolja magát, Karolin. A rácsokat a világ kovácsolta körénk. És ha majd mindketten rácsok között fogunk élni, talán megnyugszik a lelkünk. Természetesen itt minden nagyon szerény. Nekem megfelel. Remélem nem zavarja majd a kedves testvéreket, ha egy kicsit sokat fogok zenélni. Ön a nap legnagyobb részében nyugodtan zenélhet.
Bizonyára valamennyiünknek nagy gyönyörűsége telik benne. Ó. Engedelmet kérek, hogy munkájában zavarjuk, mester, de magas vendégei érkeztek. Mi, az egyház fejedelme, eljöttünk a zene fejedelméhez. Szent Atyám, örömmel hallottuk, hogy nagyobb szabású egyházi műben dolgozik. Most fejeztem be Szent Erzsébet legendáját, és tervezek egy oratóriumot Krisztus Urunkról. Szeretnénk önnek segítséget nyújtani, hogy minél nagyszerűbbet alkothasson, de mi ismerjük Liszt Ferencet, és ismerjük a veszélyeket, amelyek környékezik. Szent Atyám! Azokra a veszélyekre gondolunk, amelyek a művészt veszélyeztetik. A tehetség kincs, a kincset örökösen rablók fenyegetik. Vajon megtesz-e Liszt Ferenc mindent, hogy amit Istentől kapott, az teljes értékében, és minden emberi kamatjával gyarapítva szolgáltassa vissza kölcsönzőjének? én azt hiszem, Szent Atyám, hogy igen. Szándékaiban én is feltétlenül bízom. Megírtam misémet az esztergomi bazilika felszentelésére. Megírtam Szent Erzsébet legendáját, készül Krisztus oratóriumom, és még számos Istenhez szóló mű beszél mellettem. Mindezek nem adnak képet eszményeimről. Liszt Ferenc megírta Orfeuszát, Prometheusát, Tasszóját, Mazeppáját, Dante és Faust szimfóniáját is, és ezek szintén képet adnak alkotójuk eszményeiről. Önmagában semmi kifogásunk a kiváló művek ellen. A zenészek vitáiba beleavatkozni nem tartanók ildomosnak. Az ember Isten legfőbb teremtménye, és senkinek nem rójuk fel bűneül, ha az emberi nagyság példaképeit szemeli ki művei tartalmául. Mit megjegyzünk, mindössze annyi, és csak annyi,
hogy az esztergomi mise és az Orfeusz végül is ugyanaz a hang. Azt kívánják tőlem, hogy két ember legyek? Két nyelven beszéljek? Mi csak azt kifogásoljuk, hogy a mise hangja is az Orfeuszé, ahelyett, hogy az Orfeusz hangja lenne a miséjé. Liszt Ferenc a kereszténységről énekel, de nagyon is világi eszményeknek ad hangot. Mindannak, amit hivalkodóan a kor gondolatvilágának szoktak nevezni. Hangot ad a nép úgynevezett szabadságának, amit mi inkább a nép boldogtalanságának, a nép meghasonlottságának neveznénk. Liszt Ferenc géniusza, kor géniusza, szomorú és hanyatló századé, még szándékai ellenére is az, mert Liszt Ferencből hiányzik, vagy legalábbis mindeddig hiányzott, a kellő álhatatosság. Így van ez, Liszt Ferenc? Mindenki diadalmasnak és boldognak hiszi, de mi tudjuk róla, hogy boldogtalan. Mintha valami kép nem volna benne a saját életében, mintha nem élne, csak nézné, csak álmodná az életét. Egy bizonyos távolságból, egy kis kritikával, talán egy kis elvetéssel, talán egy kis tetszelgéssel. Ezért marad meg minden ünneplés közepette mindig idegennek és magányosnak. Jegyezzék meg maguknak az urak, most nem az osztrák császárt koronázzák, hanem a magyar királyt. Tudtunk mind a kettő első Ferenc József őfelsége. Aki eddig osztrák császár volt Bécsben, és onnan kormányozta a magyar tartományát. De éppen ez az, ami most megváltozott, ha nem is fér az urak fejébe. Most az önálló Magyarország királya lesz, Buda székhelyen. És ehhez nincs köze semmiféle bécsi szertartásmesternek, és az egész nagyszerű bécsi udvarnak. Ez magyar ügy. És ha nem Liszt Ferenc koronázási miséjét játsszák a koronázás alatt, akkor biztosítatom önöket, hogy nagy hiány lesz a résztvevők soraiban. Különben is a magyar hercegprimás kérésére írta a misét. Már el is készült vele. Jól van, kedves August báró, megfontoljuk. De Liszt úr művét talán Preyer udvari karnagyó dirigálhatná. Kompromisszum. Ez az örökös kompromisszum. Tessék. Szabad a meghívóját, uram? Sajnos semmi ilyesmivel nem rendelkezem, csupán koronázási misémet megyek meghallgatni. Sajnálom, meghívó nélkül nem engedhetem tovább. Értem. A magyar muzsikus nem hallgathatja meg saját művét, amelyet a magyar király koronázására szerzett. Értem önt, uram? Forduljon vissza! Álljon meg! Tessék. Mester, elnézést kérek. Magyar ember vagyok, és most nagyon szégyellem magam. Vállalom a felelősséget, ha megengedi, elkísérem. Tessék, üljön be. Induljon! Gyé! Gyé!
Mehet. Bocsánat, mester, ne arra, erre tessék. Kérem. Hát akkor köszönöm. Minden jó.
Hálás fiam, ez a király. Bocsánatot kérek, asszonyom, szabad érdeklődöm, ki zongorázott itt az imént? Hát a lakóm, uram. Ugyanis itt tanul az öreg papnál. Ön külföldről jött, ugye? Igen. Mondja kérem, hogyan találom meg azt az öreg papot? Egy pillanat. Vera! Vera! Verácska! Itt vagyok. Bocsánat a zavarásért, Alexandr Porfirovics Borodin vagyok Szentpétervárról. Örvendek. Én pedig Vera Csimanova Moszkvából. És itt Weimarban Liszt Ferenc növendéke. Úgy van. Nyilván ön is őt keresi, Liszt Ferencet. Igen. Elvezetem hozzá. Egyedül nehezen találnám. Hálásan köszönöm. Pardon, foglaljanak helyet. Hogy? Ön vegyész? Hogyan fér meg két ilyen csodálatos tudomány egy koponyában? Hol, mikor tett szert erre a nagyszerű technikára? Na most a zeneszerzői technikájára gondolok. Talán itt tanult valamelyik német konzervatóriumban? Sajnos sohasem végeztem konzervatóriumot. Örüljön neki, kedves barátom, ez az ön szerencséje. Engem is kidobott a párizsi konzervatóriumból Cherubini. Ismeri ön az itteni konzervatóriumokat? A mai német zenét? Itt komponálnak. Ha a muzsika víz lenne, nem látszana ki belőle az Ararát csúcsa. Noé galambjának nem lenne hova leszállnia. Én egyetlen új gondolatért odaadnám a... És akkor ön. Az új gondolatok egész garmadát hozza napkeletről. Én is napkeleti ember vagyok. Magyar. Ön egészen egyedülálló és hatalmas tehetség. Dolgozzon úgy, ahogy a géniusza diktálja. Köszönöm, mester. De én mégis azt hiszem, hogy ön túlbecsüli a muzsikámat. Dehogy is becsülöm túl. Nem bókokat mondok én önnek, nem nevezem jónak azt, ami nem jó. De ez itten kitűnő. Egészen kitűnő. Értse meg, kérem, nem az eredményekről beszélek, hanem az irányról, amelyen elindult az önök kis társasága, ahogy ön nevezte, az a 4-5 jó barát. Az erősek kis csoport. Igen, szép név és magabiztos. Önök újra megközelítik az igazi, tiszta vízű forrást. A népzenére gondol, kedves mester? Igen, a népzenére. A népzenére arra a gazdagságra, szűzi tisztaságra, amely benne rejlik az önök népzenéjében, és benne van minden nép zenéjében. Ez az önök legnagyobb érdeme, hogy erre rájöttek. A mester egyszer újra meglátogatna minket. Alig hiszem. Öreg vagyok én már, és törődött. De jöjjenek önök hozzám, jöjjenek a műveikkel, jöjjenek személyesen. Ó, ha tudná, hogy mennyi emlék köt engem önökhöz. Mennyi és milyenek.
Olga Janina Ukrajnából. Olga? Nem Oleg? Tehát maga az a monsieur, akivel leveleztem. Claudia Venturi. Figyelemre méltó. Bach. Bár én egy-két ponton másképpen gondolnám. Mit néz, kedves lányom? Mégiscsak a régi képeimmel hasonlítgat össze? Igen. Most sokkal érdekesebb. Nos, kisasszony, ha valóban a zene érdekli, akkor jövő kedden. Árulja már el, honnét jön ez a rengeteg csomag? A világ minden tájáról küldik a zeneszerzők. Mind boldog lenne, ha a mester eljátszaná őket, vagy foglalkozna velük. Hagyjuk abba, kedves. Ma zavarja magát valami. Még soha ilyen rosszul nem játszott. Én bízom benne, kedves Olga, hogy magát csak a tavaszi diszonanciák zavarják. Ilyen vizesen nem mehetek haza. Na, jöjjön be. Menjen be az én szobámba, ott talál száraz holmit, és öltözzön át. Ott arra. Mióta először hallottak, szeretlek őrülten és halálosan. Reménykedve és reménytelenül. Nem érdekes semmi, semmi, semmi. Csak az, hogy szeress. Hogy magadhoz ölelj. A karjaidba védj. Hogy érezzem, milyen a beteljesült boldog szerelem. Nem kellett volna idejönnie. Miért teszel ki a bűnbánatnak és önmegvetésnek? Nem lesz mit megbánnod. És milyen érzelmekkel kellene felébrednem melletted? Hm? Próbáld ki.
Az Isten nem gondolt az öregkorral, de vigaszul megajándékozott bennünket a harmóniával, és akinek füladatott, az meghallja benne a bölcsességet is, nem csak a szerelmet. Távoli vad hazám, elszakadtam tőled. Befogadod-e fiadat, a tékozlót, az örök nyughatatlant, kell-e még, mert nem marad semmi, csak te, és egyetlen hűség maradt, a hűség te hozzád. Ígérem, végrehajtom feladatomat, teljesítem, amit egyszer régen a boldogság a mámor napjaiban ígértem. Távoli vad hazám, befogadsz-e? Adsz-e egy zugot, ahol végre megtalálom önmagamat? Trefort, kultuszminiszter úr van itt. Vezesse be a kegyelmes urat. Bocsánatot kérek a váratlan látogatásért. Látogatása nagy öröm és megtiszteltetés számomra, kegyelmes uram. Tessék, foglaljon helyet. Ez a tisztelgő látogatás az új Zeneakadémia frissiben kinevezett elnökének szól. Na végre. Megszületett a gyermek, ha egy kicsit késve is, ugye? De ezen az örömünnepen hagyjuk a múltat, kegyelmes uram. És ennél legalább ilyen fontos, akadémiánk élén a világ legelső zeneművésze, Liszt Ferenc áll. Ő felsége megbízott, hogy a kinevezést személyesen közöljem nagyságoddal. Most szeretnék igazán fiatalabb lenni, hogy valóban segíteni tudjak az új intézet munkájában. Közölhetem ő felségével, hogy nagyságod a kinevezést elfogadta? Igen. Elfogadom, kegyelmes uram. Lám, végre mégiscsak kikelt az én kedves Pest-Budán pillangója. Van már nemzeti színháza, lesz zeneakadémiája, de aki az én mesteriskolámba jár, az nálam ingyen tanul majd. Pénzért nem oktattam soha, hát kivételt még az ifjú zeneakadémiával sem teszek. Időmet pedig megosztom Pest, Weimar és Róma között. Liszt Ferenc?
Kérete? Ferenc, hogy maga nálam? Nem is tudom. Itt vagyok. Tessék, foglaljon helyet. Ugye? Zavarban van. Nem csodálom. Idő előtt megöregedtem. És jócskán megcsonyultam. Karolin. Nem illik magához ez a remeteség. Miért nem nyitja meg házát az emberek előtt? Róma legkiválóbb személyiségei látogatnák. Ó nem, attól félek, kedves barátom, hogy most kevésbé értjük meg egymást, mint valaha. Maga nyitotta meg előttem azt az utat, amely a kor szellemének, az új, modern zenének világába vezet. És ma, amikor ez a zene már... Ma már ez a zene is elfajult, barátom. Mint minden ebben az átkozott században. Én mindig úgy éreztem. Ez a század az enyém. Magáé? Hát nem veszi észre, hogy maga már nincs is? Hogy már csak mások kedvéért létezik? Wagner, Cornelius, Berlioz, nem is győzöm számon tartani, akiket maga zseninek tart. Lám, azt mondta, én nyitottam ki maga előtt a kaput. Hát jogomban áll megkérdezni, hogyan fog szerepelni a zenetörténetben, ha továbbra is így folytatja. Liszt, a modern zene nagybácsia, aki meghal és mások öröklik a vagyonát. Mások, akik ezt felhasználják maga ellen. Ahogy például Wagner úr tette, aki ennek érdekében a saját lányával szövetkezett maga ellen. De Karolin, kérem! Ha jól emlékszem, maga keresett fel engem, barátom. És nem én hívtam ide. Igaza van, Karolin, én kerestem fel magát. És azt hiszem, hogy nem is utoljára. Remélem, hogy látom még itt, barátom. Csak az a rossz benne, hogy maga is lát majd engem. Talán mégis megérdemeltem volna a sorstól, ne ilyen csúful, gonoszul vénüljek meg. A pillanatok lehetnek csúfak és gonoszak. Az évek tiszták és gyönyörűek. Isten vele, Karolin. Jöjjön csak gyakran, Ferenc. Ha a sors megengedi, akkor még látjuk egymást. Isten vele. Nem jöttél ki elém az állomásra. Ugyan, apám. Ha maga jónak látta végiglátogatni az ismerőseit Európában, amikor itt a Wagner ünnepségek kezdődtek. Ismerősöket. Ki tudja, meddig láthatom még őket. Ne érzékenykedjen, apám. Maga akkor se szerette Bayreuthot, amikor még szegény Richard élt. És most se szereti. Ne keres ürügyet, Cosima. Nem várok tőle gyermeki szeretetet. Hát nem is nagyon várhat, apám. Életem egyik felében távol tartott magától, a másik felében haragudott rám. Igazad van, gyermekem. Nekem nem volt részem családi boldogságban, hát azt szerettem volna, ha neked több jut belőle. Úgy éreztem, Büló mellett kaphattál volna valamit, ami több, mint a Van Fleet villa ideg csillogása. Egy öreg ember mellett, aki apád kortársa volt. Úgy tudom, apám barátja volt Richardnak. Egészen addig, amíg... Na mondd,
Mondd csak ki nyugodtan, Cosima, hiszen a lányom vagy. Wagner túlnőtt rajtam, és én irigy vagyok. Ez túlzás, apám, azt nem mondanám, hogy irigy, de... De? Amikor beteg, apám, magának le kell feküdnie. Na jöjjön szépen, átkísérem a szállására. Szállásomra? Azt hittem, hogy itt nálad. Egy kedves öreg hölgynél itt a szomszédban. A Wahnfried villa az nagyon zajos volna magának, a sok reprezentáció, meg... Ahogy parancsolod, lányom. Miska, megyünk. Miska, fia. Miért? A színházból jönnek, méltóságos uram. Színházból? Nem hiszem, nekem oda kellett volna menni. Majd holnap, méltóságos uram, ha jobban lesz. Nem. Engem a lányom azért várt ide. Cosima azt mondja, jól tudja, hogy méltóságot gyengélkedik. És Richard is tudja. De hiszen Wagner úr már több mint 3 éve. Richard, tapsolnak. Tapsolnak. Nem tapsolnak, méltóságos uram. A színházból jönnek ki. Ja Istenem, miért is hagynak bennünket így magunkra? Frau Hofer. Frau Hofer. Frau Hofer, gyorsan! Orvost! Tapsolnak. Szólni kellene Kolon úrnak, hogy... Különben ne szóljon neki senki. Mégiscsak kimegyek meghajolni. Úgy illik. Istenem, nem szabad. Miska, engedjék, uram, nem szabad! Segítség! Segítség! A fauszti ember nyugtalansága kergette végig a világon. Egy távoli, épülő várost keresett lakhelyének, egy a jövőben csillogó emberségben kereste megnyugvását. Sírja nyughatatlan nyugalmából a jövő fauszti küzdelme kell ki. Az hajszolja tanítványait is, amíg el nem érkezik az emberiség boldogságának kora. Ez Liszt Ferenc munkája. Hadd szóljon tovább a Faust szimfónia.